Sziasztok! Üdv újra a Nettanár csatornán! Ma egy olyan témával érkeztem, ami egyszerre filozófikus, tudományos és provokatív. Mi lenne, ha a szenvedés nem lenne kötelező? Ha a fájdalom, a depresszió, sőt a természeti világ kegyetlensége is olyasmi lenne, amit az emberiség egyszer tényleg megszüntethetne. És mi köze mindennek a kvantumfizikához, a mesterséges intelligenciához, meg a tudat rejtélyéhez? Ezekhez David Pearce brit filozófus gondolatait hívjuk segítségül, aki Adrian Nelson Waking Cosmos című podcastjában fejtette ki a nézeteit a kvantumtudatról, a transzhumanizmusról és arról, amit ő paradicsomi mérnökségnek nevez. Pearce nem akárki. Nick Bostrommal együtt alapította a Világ Transzhumanista Szövetséget, és 1995-ben megírta a The Hedonistic Imperative című internetes kiáltványt, ami azóta is a szenvedés megszüntetéséről szóló filozófiai vita egyik alapszövege. Ha az adásban elhangzottakkal vitatkoznál, vagy csak megosztanád a véleményed, várlak itt lent a hozzászólások között. A véleményeitekre és visszajelzéseitekre én személyesen is kíváncsi vagyok. Ez a csatorna a ti visszajelzéseitekből épül. Minden kedvelés, felhajtás, hozzászólás és feliratkozás üzemanyag a folytatáshoz. És ezzel segítesz a legtöbbet, hogy az algoritmus másokhoz is eljuttassa a videót. Ha pedig úgy döntesz, hogy mecénásként is támogatnád a munkám, erre a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi segítségével van lehetőséged. Na, de nézzük is a mai anyagot. Miért nem tesz boldoggá a siker? Képzelj el egy embert, aki megnyeri a lottót. Eufória, pezsgő, az élet csúcsa. Aztán eltelik fél év, és pontosan ugyanolyan boldogtalan, mint előtte volt. Vagy éppen annyira boldog, de nem boldogabb. Ez nem anekdota, ez az egyik legjobban dokumentált jelenség a pszichológiában, és van egy neve. Hedonikus adaptáció. Vagy, ahogy Pearce hívja, a hedonikus taposómalom. Na de miért létezik ez? A válasz meglepően egyszerű, és meglepően kegyetlen. Az evolúció nem arra optimalizált minket, hogy boldogok legyünk. Gondolj bele! Az ősünk, aki 400 000 évvel ezelőtt elégedetten hátradőlt a barlangja szájában, és azt mondta, hogy ő most tökéletesen boldog, köszöni szépen, ő nem érezte magát különösebben motiváltnak arra, hogy másnap hajnalban elinduljon vadászni. Aki viszont folyton nyugtalan volt, folyton vágyott valamire, folyton hajszolta az újabb és újabb célokat, nos, az az ős élte túl a szárazságot, az éhezést, a ragadozókat. A mi génjeink az ő génjei. Ez a felismerés azért fontos, mert teljesen átkeretezi azt, ahogy a boldogságról gondolkodunk. Körülnézünk a modern világban. Okostelefonok, repülőgépek, antibiotikumok, Netflix. Az afrikai szavannán élő ősünk számára ez mind megfoghatatlan luxus lenne. És mégis, a depresszió, a szorongás, a kiégés nem szűnt meg. Sőt, Pearce erre a paradoxonra mutat rá, amikor azt mondja, hogy amíg nem nyúlunk hozzá magához az elménk architektúrájához, addig a boldogság mindig egy illúzió marad. Egy horizont, ami folyton távolodik, ahogy közelítünk felé. De a helyzet az, hogy ez a mentális architektúra nem valami megváltoztathatatlan isteni terv. Ez biológia. Ez mind génekből és molekulákból áll. És ha biológia, akkor elvileg módosítható. Mi lenne, ha a szenvedés nem lenne kötelező? Pearce 1995-ben tette közzé a The Hedonistic Imperative című kiáltványát egy korban, amikor az internet még gyerekcipőben járt, és a génszerkesztés tudománya messze volt attól, amit ma ismerünk. A címe ugyan kicsit félrevezető, mert a hedonisztikus szó dorbézolásra, kicsapongásra utalhat. De Pearce valami egészen mást értett alatta. Az ő projektje, az úgynevezett abolicionista projekt egyetlen központi állításra épül. Etikai kötelességünk megszüntetni a szenvedést minden érzőlényben. Gondold végig, mennyire radikális ez. Nem azt mondja, hogy csökkenteni kellene, nem azt, hogy kezelni kellene, azt mondja, megszüntetni. Véglegesen. És nem csak az emberek szenvedését, hanem az állatokét is, a házi állatokét, a haszonállatokét, és végül a vadon élő állatokét is. Az egész bioszférában. Na most ez első hallásra úgy hangzik, mint egy őrült álom. De Pearce nem rajongó, hanem filozófus, aki a biotechnológia konkrét eszközeire hivatkozik.
Vegyük például az SCN9 nevű gént. Ez a gén egy olyan fehérjét kódol, a nátrium V1.7 nevű feszültségfüggő nátriumcsatornát, ami a fájdalomérzékelés egyik kulcs szereplője. Vannak emberek, akikben ennek a génnek egy úgynevezett nonsense mutációja található. Ők egyszerűen nem éreznek fizikai fájdalmat. Egyáltalán. Sajnos ez veszélyes, mert a fájdalom jelző funkciója is kiesik, nem tudják, ha rálépnek egy szögre, vagy ha túl forró a víz. De a helyzet az, hogy nem ez az egyetlen változat. Léteznek az SCN9-alnak olyan jóindulatú variánsai is, amelyeknél az ember nagyon magas fájdalomküszöbben rendelkezik, de a jelző funkció megmarad. Ezek az emberek úgy írják le a fájdalmat, mint egy hasznos jelzést, körülbelül úgy, ahogy mi egy enyhe nyomást érzékelünk. Pierce szerint preimplantációs genetikai szűréssel már ma elvileg kiválaszthatnánk gyermekeink számára ezeket a jóindulatú variánsokat. És itt nem áll meg. 2024-ben az Encoded Therapeutics nevű biotechnológiai cég bemutatta preklinikai adatait egy génterapiás megoldásról, ami mikroribonuklein savval célozza az SCN9-at, és rákcsáló modellekben tartós fájdalomcsillapítást ért el. Az Amerikai Nemzeti Egészségügyi Intézet 2025-ös közleménye szerint a CRISPR alapú géncsendesítés, az úgynevezett CRISPR-i, képes részlegesen, hangolhatóan elnyomni a nátrium V1.7 termelését, anélkül, hogy visszafordíthatatlanul megváltoztatná az örökítőanyagot. Egyelőre mindez preklinikai fázisban van, de az irány félreérthetetlen. A fájdalomérzékenység szabályozható paraméterré válik. Na de mi van azokkal az érzelmekkel, amelyek nem egyetlen gén termékei? A féltékenység például. Pierce egy zseniális gondolatkísérlettel él. Képzeld el azt az ősünket, aki 400 000 évvel ezelőtt úgy döntött, hogy a féltékenység ostoba érzelem, és nyugodtan hagyta, hogy a párja mással legyen. Az ő génjei nem jutottak el hozzánk. A féltékenységünk tehát mélyebben van beágyazva a biológiánkba, mint gondolnánk. De Pierce arra is rámutat, hogy a metilén-dioxi-metamfetamin, vagyis az extázi hatása alatt a féltékenység átmenetileg megszűnik. Az agy kémiája átrendezhető. Persze a metilén-dioxi-metamfetaminnal kapcsolatban érdemes frissíteni a képet. 2017-ben az Amerikai Élelmiszer- és Gyógyszerügyi Hivatal áttörő terápiás státuszt adott a metilén-dioxi-metamfetaminnal támogatott pszichoterápiának a poszttraumás stressz-szindróma kezelésére. És a harmadik fázisú klinikai vizsgálatok statisztikailag szignifikáns eredményeket mutattak. De aztán 2024. augusztusában az Élelmiszer- és Gyógyszerügyi Hivatal mégis elutasította a Lykos Therapeutics engedélykérelmét a klinikai vizsgálatok tervezési hibáira, a vakítás problémáira és etikai aggályokra hivatkozva. 2025. szeptemberében az Élelmiszer- és Gyógyszerügyi Hivatal nyilvánosságra hozta a részletes indoklást, és a tárgyalások azóta is folynak. A pszichedelikumok terápiás felhasználása tehát nem halt meg, de messzebb van a hivatalos jóváhagyástól, mint sokan remélték. De térjünk vissza a nagyobb képhez. Pierce nem pusztán a fájdalom kiiktatásáról beszél. Azt javasolja, hogy a szenvedés biológiáját cseréljük le az intelligens boldogság gradienseire. Mit jelent ez? Azt, hogy ha ma a hedonikus skálánk mondjuk -10-ről +10-ig terjed, akkor a jövő embere egy olyan skálán élhetne, ami +70-től +100-ig terjed. Az abszolút mélypont, vagyis a +70 még mindig gazdagabb lenne, mint amit ma csúcsélményként élünk meg. De a kontraszt, az információérzékeny gradiens megmaradna. Nem egyenletesen boldog emberekről van szó, hanem olyanokról, akiknél a motiváció, a törekvés, a felelősségérzet épp úgy működik, mint nálunk, csak a negatív tartomány hiányzik. Félegyenlet. Mit nem mond meg a fizika a világról? Most váltunk egy teljesen más sebességfokozatba, mert Pierce gondolkodásának van egy filozófiai rétege, ami messze túlmutat a biotechnológián. És ez a tudat problémája. Stephen Hawking egyszer egy nagyon költői metaforát használt. Mi az a tűz, ami az egyenletekbe életet lehel? A fizika csodálatosan leírja az anyag és az energia strukturális kapcsolati tulajdonságait. Megmondja, hogyan viselkedik egy elektron, hogyan hat egymásra két tömeg, hogyan terjed a fény. De van valami, amiről hallgat.
Nem mondja meg, hogy mi az anyag belülről nézve. Nem mondja meg, hogy milyen az, hogy valami létezik a saját nézőpontjából. Na és itt lép be David Pearce egy olyan filozófiai keretrendszerrel, amit nem materialista fizikalizmusnak hív. Ez nem szómágia, van tartalma. A materialista szerint a világ alapszövetét fizikai entitások alkotják, és a tudat ezekből valahogy kiemelkedik. A dualista szerint a tudat valami egészen más jellegű dolog, mint az anyag. De Pearce Galen Strawson filozófussal egyetértve egy harmadik utat javasol. Mi van, ha a tudat nem kiemelkedik az anyagból, és nem is különálló tőle, hanem épp az anyag belső természete? Ez a gondolat első hallásra talán zavaros, de nagyon elegáns. A fizika elmeséli, hogyan viszonyulnak egymáshoz a dolgok kívülről nézve. De a saját tudatunkban van egy ablakunk arra, hogy milyen belülről nézve valami létezni. Pearce szerint ez az ablak nem anomália, nem illúzió, hanem éppen a leghitelesebb pillantásunk a valóság belső természetébe. Ezt szokás belső természet érvnek nevezni. Ha a kvantummezők, amelyekből a fizikusok szerint minden felépül, nem üres matematikai struktúrák, hanem van belső természetük, akkor ez a belső természet talán nem más, mint az érzékelés valamilyen alapszintű formája. Nem úgy, ahogy te vagy én érzékelünk, nem gondolatokkal, emlékekkel, szándékokkal teli tudatosság, hanem valami elképzelhetetlenül egyszerű, elemi, milyen ez az itt lét minőség. Az eliminatív materialisták, vagyis azok a filozófusok, akik szerint a tudat végső soron illúzió, nagyon is következetesen gondolkodnak, ismeri el Pearce. Ha a fizika ontológiáját szó szerint vesszük, valóban nincs benne hely a szubjektivitásnak. De a gondjuk az, hogy a tudat illúzió kijelentés önmagának mond ellent. Mert ahhoz, hogy valami illúzió legyen, kell valakinek, akinek illúziónak tűnik. Az illúzió maga is egy tapasztalat. A tudat az a tartomány, ahol a látszat és a valóság közötti különbség összeomlik. Miért nem lesz a géped soha öntudatos? Na és itt jön a csavar, ami miatt Pearce egészen másképp látja a transhumanizmus jövőjét, mint mondjuk Ray Kurzweil és a szingularitás hívei. Kurzweil és társai abból indulnak ki, hogy ha elég komplex számítógépet építünk, elég sok neuront szimulálunk, előbb-utóbb megjelenik benne a tudat. Aztán feltöltjük az elménket egy gépbe, fúzionálunk a mesterséges intelligenciával, és kész. A szingularitás. Pearce szerint ez nem fog működni. De nem azért, mert nem hisz a technológiában, hanem azért, mert szerinte a tudatnak van egy olyan funkciója, amelyet a klasszikus számítógépek, sőt, a klasszikus fizika keretein belül működő bármilyen rendszer nem képesek reprodukálni. Ez a funkció a fenomenális kötés. Mi ez? Gondolj bele, mit csinál az agyad éppen most. Színeket látsz, hangokat hallasz, érzel egy széket a hátad mögött. Gondolataid vannak, emlékeid, elvárásaid. Mindez egyetlen, egységes tudatos élménybe van összefogva. Egy világszimulációvá, ami a te világod. Az agyad 86 milliárd neuronból áll, amelyek mindegyike külön-külön tüzel, és mégis te egyetlen, osztatlan szubjektum vagy, aki mindezt egyszerre tapasztalja. Ez nem triviális. Pearce szerint ez az organikus agyak legnagyobb számítástechnikai teljesítménye az utóbbi 500 millió évben. Hogy mennyire nem triviális, azt jól mutatják azok a kórképek, amelyeknél a kötés részlegesen felbomlik. A szimultán agnózia például egy olyan állapot, amelyben az ember egyszerre csak egyetlen tárgyat képes látni. A mozgásvakság azt jelenti, hogy az ember nem érzékeli a mozgást. Egy poharat lát az asztalon, aztán hirtelen a pohár máshol van, de a közbülső mozgás nem létezik számára. A florid szkizofrénia pedig az egységes én felbomlásának szélsőséges formája. Mindez drasztikusan bénító. Pearce állítása az, hogy ezt az egységes kötést kvantumkoherencia teszi lehetővé az idegrendszerben. Nem egyszerűen neuronális tüzelés, hanem kvantum szuperpozíció, ahol az, amit a durva idegképalkotás elosztott neuronális folyamatoknak mutat, valójában koherens kvantumállapot. Na most, ez sokáig nagyon vitatott volt. A főáramú neurobiológia évtizedekig azzal érvelt, hogy az agy túl meleg és túl zajos a kvantumkoherenciához,
és a dekoherencia pillanatok alatt szétrombolna mindent. De érdemes frissíteni a képet. 2025-ben egy Oxford Academicben megjelent tanulmány áttekintette a kísérleti bizonyítékokat, amelyek szerint a neuronok belsejében lévő mikrotúbulusok, vagyis a sejtek vázrendszerét alkotó apró csövek szobahőmérsékleten is mutatnak kvantumhatásokat, beleértve a szuperradianciát. Ugyanez a tanulmány közvetlen mágneses magrezonancia vizsgálati bizonyítékot említ makroszkopikus kvantumösszefonódásra az élő emberi agyban. Egy 2025. októberi tanulmány a Communicative and Integrative Biology folyóiratban egy új elméletet, a Q-bit teóriát mutatja be, amely szerint a mikrotúbulusok az axon kezdeti szegmensében spontán kvantumkoherenciát hozhatnak létre spintronikai mechanizmussal. És ez a koherencia szükséges és elégséges feltétele egy mikrotudat, vagyis egy kvália létrejöttének. Egy dolgot azért ne felejtsünk el. Ez még mindig vitatott terület. A Frontiers in Human Neuroscience-ben 2025. novemberében megjelent kutatás egy másik irányból közelít. Azt állítja, hogy a kérgi mikrooszlopok a kvantumvákuum zéróponti mezőjével való rezonancia révén hozzák létre a tudatos állapotokat jellemző kritikus dinamikát. A fősodorbeli neurobiológia egyelőre nem fogadja el egységesen ezeket az elméleteket. De ami tagadhatatlan, a túl meleg az agy a kvantumhatásokhoz régi érve egyre nehezebben tartható. Peirce szerint mindez azt jelenti, hogy az elme feltöltése egy klasszikus számítógépre, tehát a tudatfeltöltés nem pusztán nehéz, hanem elvileg lehetetlen. Egy klasszikus digitális gép legfeljebb mikrotapasztalati zombi lehet. Talán az építőelemei rendelkeznek valamilyen elemi tapasztalattal, ha a nem materialista fizikalizmus igaz, de soha nem lesznek képesek arra a fenomenális kötésre, ami egyetlen, egységes szubjektumot hoz létre. Aki tehát a szingularitáriánusok időrendjében hisz, hogy néhány évtizeden belül szoftverré válunk, annak Peirce szerint érdemes újra gondolnia a várakozásait. Ez nem jelenti, hogy soha nem építhetünk mesterséges tudatot, de ehhez a kvantum szinten kellene manipulálnunk az anyagot. Egy olyan szinten, amihez ma még nincs meg a technológiánk. És ez egy nagyon más projekt, mint amit a Moore-törvény extrapolációja sugall. A természet kegyetlen éden, és mit tehetünk ellene? Most váltsunk megint perspektívát, mert Peirce gondolkodásának van egy következménye, amitől sokan összerezzennek. Ha a szenvedés megszüntetése etikai kötelesség, és nem csak az emberi szenvedésé, hanem minden érző lényé, akkor mi van a természettel? Ha valaki szeret természetfilmeket nézni, akkor ismeri ezt a képet. A szavannán egy zebracsikó születik, az anyja gyengéden nyalogatja, a nap aranyosan süt. Gyönyörű. De Peirce emlékeztet rá, hogy ez a természetfilmek szerkesztett valósága. A természet teljes képe egészen más. Állatok, amelyek éheznek. Paraziták marcangolják őket, ragadozók tépik szét elevenen, fuldokolnak, fagynak, kiszáradnak. Ahogy a költő fogalmazott, a természet véresfogú és karmú. És ez nem kivétel, ez a norma. Az evolúció alapértelmezett működési módja. Peirce érvelése szerint addig, amíg a gyáriparszerű állattenyésztést és a vágóhidakat nem számoljuk fel, addig a vadon élő állatok szenvedéséről beszélni felelőtlenség. Ez a sorrend fontos, de milyen utána? Peirce egy több lépcső stratégiát vázol. Az első lépcső a laboratóriumban növesztett hús, vagyis a sejttenyésztett húsipar. Na és itt is érdemes frissíteni. 2020-ban Szingapúr lett az első ország, ahol forgalomba került sejttenyésztett csirkehús. Azóta az Egyesült Államokban 5 termék, a csirke, a lazac, a sertészsír, a sertéshús és a baromfihús kapott hatósági engedélyt. 2025-ben Ausztrália és Új-Zéland is jóváhagyta a WOW nevű cég tenyésztett fűrmáját. A Mission Barnes cég 2025 novemberében a világ első kiskereskedelmi tenyésztett hús értékesítését hajtotta végre egy kaliforniai élelmiszerboltban. A Believer Meats évi 10 000 tonnás kapacitású üzemére 2025 októberében adta meg a teljes amerikai mezőgazdasági minisztériumi engedélyt, bár a cég decemberben bezárt, ami jól mutatja, milyen törékeny még ez az iparág.
Az elemzők szerint 2025-ben az ágazat piaci értéke megközelítette a 300 millió dollárt, és 2035-re a becslések akár 20 milliárd dollár fölé is lőnek. De a tömegtermelés és a költségparitás a hagyományos hússal még messze van. Közben pedig ellenerők is működnek. Az Egyesült Államokban több állam, mint Mississippi, Indiana és mások törvényben tiltotta a sejttenyésztett hús gyártását és értékesítését, ami jól mutatja, hogy ez nem pusztán technológiai, hanem kulturális és politikai csatatér is. A második lépcső Pierce víziójában a genetikai beavatkozás a vadon élő állatokban. Ez az, amitől a legtöbben összerezzennek. Pierce szerint CRISPR alapú szintetikus génhajtásokkal, úgynevezett génmeghajtásokkal elterjeszthetők lennének a fájdalomérzékelés csökkentő génvariánsok a vadon élő populációkban. Az immunfogamzásgátlás, amely már most is alkalmazásban van például afrikai elefántoknál a Krüger Nemzeti Parkban, szabályozná a populáció méretet, megakadályozva, hogy a szenvedés csökkentése túlszaporodáshoz és ezáltal több szenvedéshez vezessen. Sőt, Pierce még a ragadozásról is beszél. A gondolata az, hogy a ragadozók genetikailag módosíthatók lennének úgy, hogy ne legyenek kénytelen húsevők, vagy éppen laboratóriumi húson élnének. Egy oroszlán, amely nem tép szét zebrákat, még oroszlán? Pierce visszakérdez, az az ember, aki vegán és pacifista, még ember? A kérdés nem könnyű, de a szenvedés mértéke egyértelmű. A beszélgetésben egyébként Pierce egy nagyon erős analógiával él a haszonállatokkal kapcsolatban is. Konvergáló bizonyítékok mutatják, mondja, hogy egy sertés hozzávetőleg annyira tudatos és érző lény, mint egy beszéd előtti kisgyermek. Ha pedig így van, akkor az, ahogy a sertésekkel bánunk a gyáriparszerű tenyésztésben, etikailag alig különbözik attól, mintha kisgyermekekkel tennénk ugyanezt. Ez nyilván felkavaró kijelentés, és Pierce is tudja, hogy ösztönösen tiltakozunk ellene. De érdemes végig gondolni. Az ösztönös tiltakozásunk vajon erkölcsi érv, vagy inkább a kényelmünk védelmi mechanizmusa? Létezik egyetemes erkölcs? Most jutunk el ahhoz, ami szerintem az egész beszélgetés legmélyebb pontja. Mert Pierce nem pusztán egy technológiai projektet javasol. Azt állítja, hogy van valami a szenvedés természetében, ami objektíven rossz. Nem kulturálisan, nem vélemény alapján, hanem a valóság szerkezetébe kódoltan. Az érvelése így épül fel. Amikor fájdalmat érzel, abban benne van egy azonnali, tagadhatatlan rosszaság. Nem kell ehhez filozófia, egyszerűen visszahúzod a kezed a tűzből. Ez a rosszaság nem konvenció, nem társadalmi megállapodás. A fájdalom belső természetébe van beépítve. Na de, és itt jön a nehézség. A te szenvedésed, és nekem nem fáj. Én csak annyit látok, hogy grimaszolsz. A szenvedésed hozzáférhetetlen számomra. Ezt Pierce epistemológiai korlátnak nevezi, nem etikai igazságnak. Vagyis nem azért nem érdekel a szenvedésed, mert nem fontos, hanem azért, mert fizikailag nem tudom átélni. Most képzeld el, mondja Pierce, hogy létezne egy technológia, mondjuk reverzibilis agyhíd, olyasmi, mint amit az összenőtt hogenikrek esetében látunk természetes formában, amivel ténylegesen átélhetnéd más lények szenvedését. Nem elmesélve, nem metaforikusan, hanem első személyű tapasztalatként. Pierce szerint ez a technológia nem pusztán empátia forradalom lenne, hanem döntéselméleti forradalom is. Mert az, aki lopna a saját nyugdíjából, az nem szuperracionális szociopata, hanem egyszerűen irracionális. Ha pedig egy szuperintelligens poszthumán lény képes lenne hozzáférni más perspektívákhoz, a fájdalom-öröm tengely teljes spektrumához, akkor a szenvedés megszüntetése nem érzelmi döntés lenne, hanem logikai szükségszerűség. Ebből következik, és ez az, ami igazán meg kell, hogy állítsa az embert, hogy Pierce szerint a morális fejlődés nem illúzió. A rabszolgaság eltörlése tényleg haladás volt. Ha a gyáriparszerű állattenyésztést leállítjuk, az is haladás lesz. Ha a rasszizmus, a szexizmus, a homofóbia visszaszorul, az is haladás. Nem azért, mert mi ezt így érezzük, hanem azért, mert a fájdalom-örömtengely beépített értékmérő a valóság szövetében. Ez a gondolat egy lépéssel tovább is megy.
Peirce szerint, ha az élet nem egyedülálló a Földön, ha máshol is létezik a galaxisban, akkor az ottani érző lények szinte biztosan rendelkeznek valamilyen fájdalom-örömtengellyel. Egy kellően fejlett civilizáció, amelyik képes az isteni perspektívára, vagyis arra, hogy minden releváns, elsőszemélyű tapasztalatot hozzáférhetővé tegyen a maga számára, az logikusan konvergálna egy egyetemes etika felé. Nincs olyan faj, amelynek invertált fájdalom-örömtengelye lenne, mondja Peirce. A konvergencia nem naív optimizmus, hanem a fájdalom természetéből fakadó szükségszerűség. Örökké valóság, unalom nélkül. Zárjuk egy olyan kérdéssel, ami talán a legintimebb. A halál. Peirce a transhumanizmus 3 szuperét fogalmazza meg. A szuperboldogságot, a szuperintelligenciát és a szuperlongevitást, vagyis a radikális élettartam meghosszabbítást. Sőt, végső soron az örök fiatalságot. Az öregedés biológia, a halál biológia, az evolúció megtervezte a biológiai robotjainkat úgy, hogy egy idő után elkopjanak és meghalljanak, mert az evolúciónak nem az egyedek túlélése fontos, hanem a gének másolódása. De ahogy egy szilícium alapú robot javítható és frissíthető korlátlanul, úgy elvileg nincs megmásíthatatlan természeti törvény, ami előírná, hogy az organikus robotoknak is el kell pusztulniuk. Persze sokan mondják, ugyan már ki akarna örökké élni? Az unalom, a monotónia, az értelmét vesztett végtelen, ez mind rémálomnak hangzik. De Peirce erre azt feleli, hogy az unalom biológiájának legyőzése viszonylag triviális az öregedés biológiájához képest. Ha képesek leszünk átírni a hedonikus alapszintünket, ha az intelligens boldogság grédienseit elérjük, akkor a poszthumán élet nem csak boldogság grédiensektől lesz áthatva, hanem érdeklődés és lenyűgözöttség grédiensektől is. Az élet mélységes jelentéssel, céllal, értelemmel lesz átítatva, talán olyan mértékben, ami ma fiziológiailag lehetetlen. Valaki megkérdezhetné, de vajon ez a sublimálisan csodálatos, jelentéssel teli élet tényleg valódi értelemben jelentőségteljes? Vagy csak annak tűnik, mert az agyunk azt mondja? Peirce szerint ez a kérdés valójában nem is értelmes. Ha egy élmény sublimálisan jelentőségteljesnek tűnik, na akkor sublimálisan jelentőségteljes. Nincs valamilyen rejtett, objektív jelentőség, ami máshol lenne elrejtve az élményen kívül. De itt van egy másik szál is, ami engem legalább ennyire megragadott. Peirce arról beszél, hogy a tudat lehetséges állapotainak tere az az állapottér, amit a pszichedelikumok vagy a jövő géntechnológiája nyithat meg, szinte végtelenül gazdag. Létezhetnek olyan tudatállapotok, amelyek annyira különböznek egymástól, mint amennyire a látás különbözik a hallástól. Milliárdok, trilliók. Ma ezek közül szinte semmit nem ismerünk, mert az evolúció csak azt a szűk sávot fejlesztette ki, amelyik a túléléshez kellett. Peirce itt egy gyönyörű gondolatkísérlettel él. Képzelj el egy vakon született, szuperracionális törzset. Egyikük vesz be egy szert, ami vizuális élményeket indukál, kaotikusan, intenzíven, ismeretlen minőségekben. Ez a személy tudja, hogy valami mélyen fontos dologra bukkant. De hogyan győzze meg a törzs racionális véneit? Nincs szenzoros apparátusa, amivel struktúrálni tudná az élményt. Ha kimondhatatlanról, vagy a leírhatatlanról kezd beszélni, a vének legyintenek. És miért is? Ott van egy egész világ, amiről a törzs mit sem tud. A tudat állapottereinek felelősségteljes felfedezése, vagyis az, amikor már nem a véletlen hánykolódás a pszichedelikus térben, hanem a biztonságos, CRISPR alapú génszerkesztéssel nyitott új érzékelési modalitások feltérképezése zajlik, az Peirce szerint csak akkor lesz lehetséges, ha előbb megszüntettük a szenvedés biológiáját. Mert addig a felfedezés veszélyes. Egy negatív tartomány nélküli hedonikus skálán viszont bátran belemerülhetnénk a tudat ismeretlen óceánjába. Az utolsó kérdés, amit érdemes magunkkal vinni ebből a beszélgetésből, az identitásról szól. Ha egyszer nem a testünk, nem a neurológiánk konkrét mintázata, nem az emlékeink aktuális állapota lesz az, amivel azonosulunk, hanem maga a tudat folyama, a szubjektív tapasztalat változó tere, akkor talán minden mást hátrahagyhatunk, és mégis maradunk mi. Nem az számít, milyen formában létezünk.
Az számít, hogy létezünk, és hogy ez a létezés gazdag vagy szegényes, fájdalmas vagy gyönyörű, zárt vagy nyitott az ismeretlenre. Peirce szerint a tudás vállalkozása alig kezdődött el. Ha igaz, amit a nem materialista fizikalizmus sugall, hogy a fizikusok és kémikusok nem értik az anyag és az energia belső természetét, bármilyen kontraintuitív is ez, akkor a legtöbb, ami felfedezhető, még felfedezetlen. Az univerzum, ha a tudat valóban alapvető tulajdonsága, nem az a hideg, értelmetlen hely, aminek a materialista kép festi, hanem egy olyan hely, ahol a szubjektív jelentés, az értékesség, a gazdagság nem felszíni jelenség, hanem a legmélyebb ontológiai igazság. Na és ha ez így van, akkor az, hogy mit csinálunk vele, ezzel a gazdagsággal, ezzel az ontológiai lehetőséggel, az nem pusztán technikai kérdés, hanem a legfontosabb kérdés, amit az emberiség valaha feltett magának. Köszönöm, hogy ma is velem tartottatok. Ha ez a téma megmozgatott, vagy ha vitatkoznál vele, esetleg pont az ellenkezőjét gondolod, írd meg a hozzászólásokban, kíváncsi vagyok a véleményetekre. Ha tetszett a videó, kedveld a videót, iratkozz fel, és ne felejtsetek el a harangra kattintani, hogy ne maradjatok le az új tartalmakról. Ha mecénásként is támogatnád a csatornát, a csatornatagság, a szuperköszönet és a Ko-fi mind nagyszerű lehetőség erre. És ha még nem láttad, nézd meg a többi videómat is, rengeteg hasonlóan izgalmas témát dolgoztunk már fel. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.